Makács. Nem beereszteni. Kedves Makács úr, mennyire örülök, hogy itt van. Elhiszem, kérem szépen, mi sem természetesebb ennél. Bobo! Na jó napot, Izzi. Jó napot, kérem szépen. Na mi van, mi? Semmi, kérem szépen, jöttem. Kedves felesége őnagysága felhatalmazott rá, hogyha nincsen más dolgom, hát látogassam meg önöket. Úgy, szóval a feleségem felhatalmazza. És mondja, tényleg nincs más dolog? Momentán? Nem, nincsen. Egy nagy Isten, hogy feltartsuk. De nem. Tartom fel. De bástól ide készül. Hát akkor foglaljon helyet, kedves Makács Köszönöm úr. szépen. Hát bár ha nem csalódom, itt valami nagyon furcsa. De csalódik, itt nem valami, itt minden furcsa. A bútorzat? Hát észrevette. Kicserélődött, nem, de vár. Sasszeme van az ördög adtán. Átrendeztük a lakást, innit, amott. Rá is fért, kérem szépen. Mi van? Ijesztő volt, ahogy önök a régi tulajdonostól átvették azokat a régi kacatokat. Kacatok és ijesz? Hát mi volt azon ijesztő? Azok a pirlefrancok, amiket nagyon helyesen éppen most raknak teherautóra odakint. Firlefrancok? Igen, az a bóvléd nyilván, meg az a pariszőnyeg a paradicsommadárral, már bocsánat a kifejezésért, de okádék egy darab volt. Nem is beszélve, hogy is hívták azt az unszóánírt lából szekrényt. Rümo. Az. Ha jól emlékszem, valahol itt állt az az undor. Az az undor, az most is ott áll. Na de kérem. Kérem, ki kérem, micsoda? Magára az egy gyönyörű albán, mint estörüm a undor. 30 éve dolgoztam még nappal látéve, addig megvertem az a gyönyörű albán, mint estörümót, és magam el is érdegetünk magá, aki egész életében nem dolgozott semmit. Miért kiabálsz, papa? Schneider úr, hogy kikelt magából. Na Hát hogy ne keltem volna ki? Hát azt hiszi maga felé az én gyönyörű törőmómmal? De hiszen kidobta, nem de bár. Én magát dobom ki. Ne No, dodozzon! így, De maga nem tudhatja, hogy kikelt egy gyönyörű törőmó, de maga egész életében nem dolgozott semmit. Nem kérem szépen, de nékem ez nem is meggyőződésem. Nekem nem meggyőződésem, hogy nekem dolgoznom kellett volna valaha is valamit életemben, mert kérdeni sok szeretettel a Schneider urat. Dolgozik-e vajon az a kedves kis pillangó? Jaj, dehogy dolgozik már, hogy dolgozna? Ugye? És mégis mindenki szereti. Jól mondom én, Schneider úr. Remekül mondja Makács úr. Ne kontráz ennek a pillangónak! Nem mondja jól, mert az a pillangó, aki undorodik az én gyönyörű albán, mint a strimomtól, az a pillangó repül egy házalodik. Ha Schneider úr úgy gondolja. Dehogy gondolja. Schneider úrnak jobb véleménye van egy vacak trümóról, mint rólam, aki ugyancsak egy haszontalan pillangó vagyok. De hát ki mondta, hogy a pillangó haszontalan? Tudja meg, hogy szerintem a pillangó egy nagyon derék állat. Szép állat, asszonyom. Feltűnően tetszetős, ha nem veszi szerénytelenségnek. Akár csak maga, ugye? Mi tagadás, Schneider úr, nem véletlenül voltam bátor élni hasonlattal, mert bár nem robotolok éjt-nappal látéve, azért nekem is van némi felmutatni való. Mi van? Nem szeretnék dicsekedni, mert lehet, hogy bizárról hangzik. Csak mondja, kedves Makács. Mondja már! A felső testemről van szó. Mi van a felső test? A felső testemet tudom felmutatni, kérem szépen. Tisztelettel. Mit akar azon itt felmutatni? Nem itt kérem szépen, hanem Triestben. Ímé véletlenül nálam is van az újság legutóbbi száma, amiben szerepel, hogy Makács Csaba úr a Triesti Nemzetközi Szalontánc versenyen elnyerte Közép-Európa legszebb férfi felsőtestének díját. Az aranykakast.
Nézze, Makácskám, én nem akarok beleszólni, de a maga felső testéről 5-ször szebb az én kiselejtezett állapán mintát. Már hogy mondhatsz ilyet, Mátyás? Nézd, ahogy áll a dobogón. Ez itt maga? Pardon, kérem szépen. Nem, az a kezemben tartott aranykakas. És ez itt a dobogó? Nem, kérem szépen, az vagyok én. Amint itt olvasni is méltóztatik, a kaszinó benevezett a nemzetközi kaliforniai világválogatóra is. Képzelem, milyen pánik van most Nyugat-Amerikában. Már miért lenne pánik, Schneider úr? Jön a Makács a közép-európai felső testébe. Szóval ön szalontáncos? Hát csak úgy passzióból kérem, csak úgy passzióból. És akkor odaállt a tengeren túl is táncolni fog? Hogy ne kérem szépen. Sajnos Telka kisasszony nem volt alkalmam még elkápráztatni tánc tudásommal, mert hogy még soha nem jelent meg egyetlen randevúnkon sem. Nagyon helyes, semmi dolga a lányoknak Triesztben. Ó, nem Triesztben kérem szépen, hívtam én őt pesti mulatókba is. Kérem, mi nem járunk mulatókban, az nekünk nem stílusunk. Ez úri tánc, Makács úr? Kérem szépen, modern koordináció de facto felső testre helyezve a hangsúlyt. És mondja kedves a Makács úr de facto. Milyen zenére koordinálja a felső testét? Csak is eredeti amerikai jazz zenére. Ami a mulatókban hallható? No, meg a rádióban. Nekem van egy világvevőm, egyediknek nincs. Nincs, és most már nem is lesz. Szóval rádió, azt mondja rádió. Okvetlenül kérem szépen, okvetlenül. Villája bármilyen csolaszék, elbír egy rádió ideig, ez úri házi ide is kell. Új korban új gép szuperál, mitől lett ez most ideál? Jaj kérem, mondja mi nekünk el! Amerikában jó dolgok, mikor egyszer szól Hollywoodból. Hiszik vagy nem hiszik, kágoldott cseppülőn, mindenki beleszól Hollywoodból. Mert nekem ilyen kitudni nem fent a New York igadán, elhallgatnám ezt a jazzerét, én óra szám Amerikában jó dolog a rádió. Mikor a zene szól Hollywoodból. Vásároljunk egy masinát, hogy élvezhessek muzsikát, haladjunk együtt a divattal. Nem látom én azt szívesen, mert céljel tépi idegen, ha folyton szól egy dobozolt szaj. Amerikában jó dolog a rádió, mikor a zene szól Hollywoodból. Hiszik vagy nem hiszik, kágoldott cseppülőn, mindenki beleszól Hollywoodból. Mert engem ilyen kitudni nem fent a New York igadán, elhallgatnám ezt a jazzerét, én óra szám Amerikában jó dolog a rádió, mikor a zene szól Hollywoodból. Kérem szépen, ezt akartam volna megmutatni, Telka kisasszony. Felesleges, mi láttuk és majd elmondjuk, hogy milyen. A zenére való aktív mozgás hallatlanul elterjedt jobb körökben. Igen. Persze, a legszórakoztatóbb fogyókúra. Látod, akkor abba hagynám az újságtévkedést? Most se lehet róla újságtévedés, sokkal csendesebb, mint a rádió. De a felsőtestet nem építi ám ilyen szépen. Én onnan kell, már felépült a felépült. A